Általában a filmekben szokott lenni egy jó és egy gonosz szereplő, a Cruella esetében viszont mind a ketten gonoszok voltak. Egymás ellen harcolnak, egyik gonoszabb, mint a másik, és hogy mi volt a véleményünk róla, azt megtudhatjátok ebből a videóból. Tartsatok velünk! Sziasztok! A Cruella az eddigi talán legsötétebb Disney film, és ez egy olyan élőszereplős Disney film, amire nem igazán vártunk. Nem annyira volt nagy hype körülötte, legalábbis a mi részünkről, mert azért a Disney csinált már jó néhány olyan élőszereplős filmet, amik mondjuk meg őszintén nem sikerültek annyira jól. A 101 kiskutya történetéhez kapcsolódó filmeknek pedig ez már ugye a harmadik verziója. Volt egyszer ugye a rajzfilm, aztán volt a 101 kiskutya élőszereplős verziója, és most egy több mint 2 órás másik élőszereplős, Emma Stone és Emma Thompson főszereplésével. Ami most csak Cruelláról szól. Aki ugye megtudjuk, hogy egy ilyen tudathasadásos kislány. Történet. Cruella igazi neve Estella volt, és... Kettős személyisége volt. 2 személyisége volt, igen. És a rossz persze Cruella volt, a jó meg Estella. És miután meghalt az anyja, ilyen utcai rabló lesz belőle. Tolvaj, zsebtolvaj. Már az elején megtudjuk, hogy hatalmas tehetsége van a divattervezői szakmához. Összeáll ezzel egy 2 fiúval, akik tulajdonképpen a családjává válnak, és velük nő fel, nagyon profi tolvajokká válnak. Ő ugye gyakorolja itt a szabói igen, tudását, meg a divattervezői tudását, hogy igen, olyan áruhákat készít, aminek a segítségével mindenhova be tudnak surrani. Igen, és akkor az egyik fiú pedig, mikor már felnőttek, akkor a szülinapjára keresnek ki egy munkát, egy nagy ilyen divattervező szalomba, ahova mindig is be akart jutni, és ott kezd el dolgozni, mint takarítónő, de sajnos eléggé fölbetapossák ott. Igen, aztán pedig egyszer csak mégis felfigyel rá az ottani világ leghíresebb divattervezője, és neki fog dolgozni. Ez a bárónő, akinek gyakorlatilag mindenki, mint a rabszolga úgy dolgozik, mindenkit teljes mértékben kihasznál, nagyon-nagyon gonosz, senkit nem néz semmibe, igen. És mindenkit a lehető legjobban megaláz, és aztán az összes dicséretet azt mind a tőzsebeli be. Tehát egyszerűen azt mondja, hogy most ruhákat fogunk tervezni, te, tervezzetek ruhákat, és aztán ezt az egészet, mikor megcsinálják, akkor a végén azt úgy adja elő, hogy ezt az egészet ő csinálta, az egész kollekciót ő csinálta. Tehát egy elég szemétláda. És segít Estellának, hát idézőjelben, mert mondjuk nem biztos, hogy ez segítség, hogy a rosszabbikénye nyerje el a vezetést. Igen. Cruella. Így lesz Estellából Cruella. De hogy ezt majd megnézhetitek a filmet, és már rájöttök. Igen. Szereplők. Cruellát ugye Emma Stone alakította. Zseniálisan. Uh-huh. A bárónőt pedig Emma Thompson, szintén zseniálisan. A 2 zsebtolvajt pedig Paul Walter Hauser és Joel Fry alakította. Ők is nagyon jók voltak. Igen. Érdekességek. Már a maga $223,6 millió bevételével a Cruella nem lett minden idők egyik legsikeresebb élőszereplős animáció feldolgozása, de mégis már megegyeztek, hogy készül majd egy folytatása, aminek nagyon sokan nagyon örülnek, hiszen nagyon kedvező fogadtatása volt a filmnek, a kritikusok is nagyon jól fogadták, és már megbeszélték, hogy az eredeti rendező marad, meg az eredeti forgatókönyvíró. Igen. Ezen kívül az eredeti Cruella, aki az 1996-os live action filmben játszott a Cruellát, ő is executive producer volt az új filmben. Glenn Close. És Emma Stone a nevetését a Cruellában, most a Cruella filmben, onnan vette az eredeti Cruella rajzfilmből. A 101 kiskutyás rajzfilmes Cruellából, igen. A 101 kiskutyás rajzfilm béli Cruella nagyon híres volt a hosszú cigarettájáról, ő mindig cigarettázott, és bár a mostani filmben is nagyon sok alkohol ivással kapcsolatos rész van, de a cigarettát mégis kivették, mert a Walt Disney úgy döntött, hogy cigaretta ellenes kampányt fog indítani, ezt már amúgy egy idő óta csinálja, és amennyire csak lehet minden filmjéből száműzi a dohányzást. Csak itt tovább. Véleményünk.
Ha nagyon röviden kéne összefoglalni a véleményemet nekem például, akkor azt mondanám, hogy nagyon pörgős, nagyon jól kinéző filmről van szó, helyenként a szó jó értelmében nagyon sötét. A jelmeztervezői munka zseniális volt, tehát fantasztikus ruhaköltemények és fantasztikus jelmezek láthatók a filmben, viszont engem nagyon idegesített a soundtrack, ami 70-es évekből és slágerekből állt, és folyamatosan az volt az érzésem, hogy próbál előre tolakodni a soundtrack, és folyamatosan próbálja magát hallgattatni, mintha egy, nem tudom, GTA-t játszanék, és mikor beülök a kocsiba, akkor ott ugye szólnak azok az idióta rádiók, vagy nem tudom. Nekem tetszett a zene, úgy az a jelenet, amikor bement pont oda, ahol csinálják a ruhákat, az a szám, elfelejtettem, hogy mi volt a neve. Nem az, mert nagyon sok helyen tényleg passzolt a zene. Nagyon sok helyen tényleg szépen passzolt a zene. Meg úgy lelassított. Csak volt, ahol meg agresszív volt, szerintem túl agresszív. De kinézett be a film? Különben szerintem elmondtam mindent. Nori? Szerintem is nagyon-nagyon szép volt. Nagyon sötét volt egy-egy helyen, de ez pont passzolt így a hangulathoz. Meg a színészjáték is, tehát Emma Stone szerintem nagyon jól alakította a Cruellát szerintem. Még egy dolog, ami nekem még tetszett, az amikor átmegy a folyosókon a kamera. Az a hosszú. Ezek a nagyon-nagyon hosszú kameramenetek. Nagyon-nagyon szép volt. Amúgy az egész filmnek így a vágások, a snittek nagyon pörgős, nagyon dinamikus, néha még túlságosan is dinamikus volt. Nem is siették el, és nem is húzták. Igen, jó volt a tempó. Meg volt benne az elmaradhatatlan dalmatarablás, amikor elrabolják a kutyákat, ez ugye minden eddigi 101 kiskutyás filmben benne volt. Igen, mondjuk itt egy kicsit másképp volt, mint a másikban szerintem. Igen. De meg volt az a motívum is, hogy ugye Cruella a dalmatából akar kabátot csinálni magának. Olyan kabátja volt, ami úgy nézett ki, mintha az lett volna. Hát konkrétan mondta a bárónő, hogy megölte a kutyáimat és kabátot csinált belőle, mert igen. Azt akarta elérni Cruella, hogy azt tudja a bárónő, hogy a dalmatákból csinált kabátot, és a filmből kiderül amúgy, hogy miért utálja Cruella a dalmatákat. Igen. Mert a 101 kiskutyába csak annyit tudunk, hogy utálja a dalmatákat, meg úgy általában a kutyákat, igen. És ebben a filmben meg kiderül, hogy miért. Amúgy a bárónő szerepére igazából eredetileg Nicole Kidmant akarták szerződtetni, de örömömre, mert annyira nem vagyok Nicole Kidman fan, hál' Istennek Emma Thompson kapta meg a szerepet mégis, és szerintem jobb is így, mert nem tudom, valahogy Nicole Kidman nem hiszem, hogy úgy tudta volna hozni a bárónő szerepét. Hát őszintén nem tudom megmondani. Én nem tartom rossz színésznőnek, abszolút Nicole Kidman szerintem jó színésznő. Talán voltak az utóbbi időben nem annyira jól sikerült filmjei, meg alakításai, de azért még mindig Nicole Kidman az Nicole Kidman. Ez valahogy olyan, mint Angelina Jolie, hogy oké, hogy az utóbbi filmjei lehet, hogy nem voltak olyan jók, de hát azért mégiscsak egy ikon. Értékelésünk. Én egy 10-est adok, mert nekem nagyon tetszett, még egyszer meg is néztem, miután együtt néztük, mert nekem nagyon tetszett, és nekem az a smink még nagyon tetszett, ami rajta volt, az a Future. Nagyon jók voltak, az egész jelmeztervezés zseniális volt, tényleg tátotta a száját csak az ember, hogy sziporkázó azok a ruhaköltemények is. Tehát ott volt egy például, most nem akarom lelőni a poént, hogy melyik ruha volt az, ami annyira zseniális volt. Igen. Amit olyan sokáig vartak, de volt egy pár. Olyan, volt hogy egy jó pár. Pofa leszakadós. Igen. Nori? Én 9-est adok neki. Jó film volt, nagyon tetszett nekem. Meg is nézni valószínűleg még egyszer, de nem tudom, egy jó film volt, csak valami, úgy a zene kicsit az visszahúzta az egészet. Hogyha például a saját zenét terveztek volna neki, vagy saját zenét írtak volna neki, akkor jobb lett volna szerintem. Ebben én is egyetértek, ez engem még jobban zavart, mint téged, és nekem még volt egy olyan érzésem Emma Stone-nal kapcsolatban, hogy egy picit túljátszotta egy helyen. Egy icipicit, mint a túljátszotta volna, tehát én nem adok csak egy 8-ast. Cruellát túl is kell egy kicsit játszani szerintem. Hát igen. Mert az egy olyan karakter, amit egy kicsit túljátszasz. Igen. És szerintem Emma Stone annyira hasonlít arra a hogy hívják, aki Harley Quinn-t játszotta? Margot Robbie.
Az. Nagyon hasonlít rá. Igen. Én először azt hittem, hogy... Én is először azt hittem, hogy ez. És akkor én mondtam nekik, hogy ez nem Margot Robbie, hanem Emma Stone. Na jó. Szóval mindenképpen érdemes megnézni az egész családdal. Szerintem. Velünk pedig találkozhatok legközelebb. Ne felejtsetek el semmiképpen követni bennünket Instagramon és Twitteren. És Buy Me a Coffee-n. És Buy Me a Coffee-n. Twitteren elég aktívak vagyunk, azt kell mondjam, és most töltöttük be az első évünket a Twitteren, tehát már egy éve vagyunk Twitteren, és szinte minden nap tweetelünk valamilyen film, pletykával, vagy pedig újdonsággal kapcsolatban. Buy Me a Coffee-n meg jó kis cikkek vannak. Úgyhogy mindenképpen kövessetek bennünket, ne felejtsétek el a videókat, Lájkolni. így van, Kommentelni. megosztani, És itt is feliratkozni. és itt is feliratkozni. És megnyomni a csengőt. És tartsatok velünk legközelebb is. Addig is, üdv a családnak, legyetek jók, sziasztok! Sziasztok!